Dosi meg a háttérbe ordítva! Várjál, a faszodat felveszem Dosinak. Húzza a faszodat csak. Dosi! Dosi, gyere be! Gyere, Dosi! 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 Szabi! Szabi! Benyáljon! Most ez ilyen! Neki a faszod, Szabi! Kurjad meg a sarokkádba! Nyomd alá a csapba! Neki a farkad! Martina a farkad! Ez a fiasz! Gyere ide! Gyere ide! Gyere ide! Egy tükörből is! Úristen! Szabi erősebb, mint te, az meg! Szabi, de gyors!